Cipe? Cipe vagy cipe? Szári! Szára baba! Na, várjunk, ideig. Én lehet, hogy a tisztába tanulom őket egyesével, míg át nem csorbunk. Igen! Felszív, felé tisztába. Aha, azt ma mondanák, ma úgy utálják, úgy ugrálnak ki, hogy... Jön először. Taxi! Örültem, na? Akkor nézzük, hogy állandóan háttal meg. Jó, nem tudom, sokáig. Egy kapták előre. Szívbeteg. Kárika. Jó, nem játékos, na, akkor már régi. Jaj, akkor meg hol van a könyvező is, a könyvlapozó. Az már megírták. Kocsit annyit szólt, hogy már nem Ugye, a Kárika. Itt van a cibe. Milyen hangozat kapott a cibe? Hogy a szika macska, mikor elmondjuk az óra. Így van. Na, jó. Oh. Na most pisilj le anyára. Szerintem évre magadról, hadd is csinálsz, most köszönöm meg. Mit kívánok?